Fölogtak az ujjaim és énekeltem a felkelő nap házát. De olyan mosolygós arcot vágtak hozzá, mintha nem fájnak egyáltalán az ujjaim. Persze nem tudtam a szövegét, mert nem tudtam angolul, csak hogy Rising Sun meg In New Orleans, ezt. Ezzel aztán csak énekeljen angolosan. Vedd meg New Orleans, vedd Rising Sun. Radics Béla is így csinálja az ütiparkban. Azt se tud egy rohadt szót se angolul, mégis úgy játssza a vudu csillét, mint egy isten. Csajoknak kidadod a gyakerük, annyira visítanak, amikor a Béla a fogával nyomja le a nagy szólót. Tök mindegy, hogy mi a szöveg, úgyis mindenki azt érti alatta, amit kell. Tisztára a lélek számít. És ez bejön a lengyel, meg az NDK-s csajoknál is. Bejön? Az biztos. Balcsi, volt egy haverom, ki semmit nem tudott angolul, meg lengyelül se, a németet meg eleve utálta. És minden este más csajt szerzett, 5 akkordra. Ez úgy megy, Balatonon, elmegy az ember, végsétál a parton, a gitárjával, sorakoznak is mögötte a csajok. Mennek, amerre megy. Már a gitártokra összegyűlnek. Amikor meg végre leül egy padnán, és kicipzározza a tokot, mert nem olyan pattintózáras van neki, mert csak a komoly zenészek hordanak. Ez műbörtön. Jó popot! Közepére rá van festve egy óriási békrejelvény, alatt, hogy Maklap Var, vagy valami ilyesmi, meg egy csomó név, mint Mizsegöl, meg Angela Davis. Szóval, amikor azt a cipzár magot meghallják, akkor elkezd leesni a csajok álla, már akkor. És ez mindegy, hogy lengyelek-e vagy NDK-sok. Hallja olyankor, belevág a húrokba, és eljátsza az I can get no. És utána úgy válogathat, hogy csak a legjobb csajokat viszi magával. A többit meghagyja azoknak, akiknek nincs gitárjuk. Így van ez a Balatonnál. Ez csak énekel. Vágd már, the light, the guy, the side, the right, the child, vágd kár, the light. Angol tagozatos volt az osztálynak az a fele, ahol a lány volt, akit gondoltam összegitározok magamnak, akiért már egy fél éve metéltem a húrokon az ujjaimat, örökösen mosolyogva a fájdalomtól. Már teljesen kialakult, hogy mennél jobban fájt, annál jobban mosolyogtam. Ez teljesen mindegy, hogy angol tagozatos-e. Ez nem nyelvi kérdés, ez rock and roll, érted? Ennek nincs olyan nyelv, hogy angol, mert ez tisztára lélek. Értik mindenütt a világot, mint a japának is. Mint az állat, úton voltak a Deep Purple-ön, mert értették? És a magyar számom? Az nagyon ciki. Akkor ugranak a lengyel csajok, meg az NDK-sok is, meg a magyarok egy része. Szóval már eleve az ember tisztára nem tud válogatni, mert olyan, mint az egész le lenne osztva. Hogy konkrétan ebből a kettőből választhat. Azért az tiszta ciki. Akkor kár gitározni, nem igaz? Annyiból gitár nélkül is lehet választani, sőt, még lehet, hogy jobban is jár, ha nem tud, mert elmondhatja, hogy majd megtanulja az I can get note-t, és el fogja játszani. De ha te mondjuk a dédapámmal jössz elő, a Skorpiótól, különben is egy szám, akkor neked annyi, legfeljebb egy csaj maradott, maximum egy, és abból választhatsz magadnak, szóval pont. Azt. Persze, csak azt. Különben meg teljesen ciki lehet az a csaj, aki ott marad a dédapámra. És te tudod a dédapám akkordjait? Dédapámét? Persze. Azt mindenki tudja, hogy ez tök primitív is. Hát ez a te hangszered. Akkor te megmutatnád nekem a dédapám akkordjait?
Harmadik G. Én megírtam egy papírra, ha elfelejteném, legyen valami, amiről feljön újra. Aztán elkértem a gitárt, a haveromét, mert nekem még nem volt akkor, és innentől kezdve a dédapámat gyakoroltam, még álmomban is. Hetek teltek így, ahogy vártam azt a pillanatot, amikor véletlenül az osztályban maradok kettesben az angol tagozatos lánnyal. Pont úgy, hogy ott van, megint csak véletlenül a haverom gitárja. Valami mindig bezavart. Tehát én annyit szerveztem, egészen április közepén vártam. Utolsó lehetőség volt. Tavaszi szünet előtt nap, amikor valahogy mindenkit annyira lekötöttek a saját tervei, hogy senki sem figyelt arra, hogy én ott akarok maradni a lányjal, és a haverom gitárja is pont ott volt, mert én még a reggel a súly előtt behoztam, hogy úgy tűnjön a haverom hagyta ott véletlenül, mondjuk az előző nap. Ültünk szemben a padon, és annyira akartam mondani valamit, hogy persze nem tudtam semmit. És elő kellett jönnöm mindjárt a gitárra a bevezetés nélkül. Játsszak neked valamit? Miért? Te tudsz gitározni? Kicsit. Nem annyira sok, de... Eljátszottam mondjuk a... Dédapámat. Ismered? Persze, azt mindenki ismeri. Ez a dolog megtörtént egyébként, amit most itt hallottunk, vagy hát valami történt belőle, de valóban az ember azért is tanul gitározni, mert hogy részben rockzenész akar lenni, részben pedig le akarja nyűgözni a lányokat.